Albert Isti vagyok, és az uncsim játszik, ma is mutatkozik. Sziasztok, én Raj 2003 vagyok, és most én játszok. Először is legyőzzük az encsarkányt, mert elcsúfítottak a pofámat. Na, legyen is. Jó. Encsarkány. Hol vagy te vagyok? Nem én csantottam fel az íromat. Mindegy. Egy vágás után visszatérünk. Na, vissza is tértünk volna. És kezdjük tovább a Nether sárkány megölés. Ez nem Nether, hanem Ender akkor. Na, gyere! Sárkányka! Előbb hol van? De hol van a sügérke? Most hol van? Semmi nem látszik. Hogy örülök Hol én? van Aura? Nem látom. Hát én se kéne egy éjjel alatt a sipoti. Hol a francba vagy? Ott van, látom. Anyástent. Semmit nem láttunk a videósok sem. Vakás újra. Vagas. Vakás másod. Na, vissza is tértünk. Karpotit csináltunk. Ez jó, tele lett vágásokkal. Gyönyörű. Gyere, hozd meg! Szabi. Ja, igen, bocsánat. A csúfba CD-mál hozzászoktam ezt. Ja, meg lesz a Mámci videó. Szintén Szabival. Hát, jó, hogy lehet, hogy most, lehet, hogy holnap! Anyádat! Csak azt nem tudom, hogy rakjuk fel. Közelben nincsen wifi. Hogy jó. A gépről. Ennyi Isten, miért nem jössz? Szeretlek! Szeretem a sárkányokat. Én Na, gyere nem, én vissza utálom az őket. Én mindenki tudja, aki főleg néz, én a terméssel szeretek foglalkozni, a növényekkel. Én utálok ölni. Én szeretek ölni. Pukkadj meg! Miért nem jön? Nem tudom. Nem pukkad meg. Nem magamhoz. Ja, meg lehet, hogy fogunk skype-olni, mikor közben, videó közben. Lehet, én is fogok a Mámcizni, ha minden sikerül. Ja, meg lehet, hogy lesz FSP, és akkor nem kell többet telefonozni. Vagy Fraps! Anyának. Egyes ugyanaz a FSP és a Fraps. Mikor daglik meg az a dögim ma? Nem tudom, de itt egy csomót fogunk. Ja, meg megint megidézzük a szalamandrát. Lehet, nem biztos. Nem a szalamandrát, a White-Earth. Akkor vagy ott, jobban meg. tud angolul, mint én. Békésen vagyunk, ugye? Legyen könnyű. Ó, bazd meg. Én már egy kicsit. Csomó Enderman, faszol. Ezért nem ütött, ne. Könnyűbe voltunk, békésbe, bocsánat. Anyád éppen, hogy mellé ment. Na gyere gyorsan. Na gyere. Anyádat. Inkább így próbálkozz. Nem jön. Jön, és nem jön. Ez az én jobb mottom. Ha jön, akkor jön, ha nem. Lesz Minecraft újra, most egy kicsi ideig. Szabival leszek. 2 videó lesz, csak úgy hobbiból felrakva. Vagy nem biztos 2. Meg lassú, mennyit. Anyádnak. Forgatunk, mennyi időnk lesz. Lehet lesz olyan is, hogy túrázunk, kettás, ilyen dolgokat. Ideig lehet, hogy leállok a Minecraft-tól. De jó. De lesz Minecraft, kedden vagy szerdán. Se nem lehet hétfőn is. Hétfőn nem hiszem, már hétfőn még lehet, hogy bár leszünk. Ja, meg most Szeredában vagyok. Szeredán.
ahol nevezetjük Szeredának. Anyád, Ajánlom mindenkinek szivacsot és szabad idejében nézze. Jéda volt és még Jameson Szét is. Ja, meg lesz olyan, hogy ti küldtétek, én végigjátszom. Szintén lehet, hogy Szabival lesz. De lesz velem mes, az biztos. Képzeljétek el, mi vagyunk a babysitterek ketten. Van 3 gyermekünk, akik még alusznak. Most körülbelül hány óra lehet? Éjjel felé forgassuk a videót. Olyan ügyesek vagyunk. Tökre meg kell várjuk a nyáinkat. Többé valószínű hónap lesz túra, és felrakom. Hát hogy vagy? Erre kell szoktam a creepertől kérdezni. Hát szia! Hát hogy vagy? Van érdekes, amikor ölem. Na, húzott a picsába. Hoppá, bocsánat. Anyádat hova lettél? Elmegy nyarolni. Anyád. Azt megdöglött az endőr. Nem döglött meg. Hol a picsban van most tényleg? Ez az én. Valahol elmegy tényleg nyarolni. Hát elmegy Balatonra egy szű. Bírjuk, hogy delta, Mi a stb. fuck? Ne hújjon a hülye gyerek. Hol Hol a van? fuckba vagy? Azt a laggósz. Nem laggolok, csak anyának a picsája. Bocsánat. De anyának a picsája. Szabi, ezt még a nyadikes megnézik. Hát Felmérgesítették Szabit. Kihoztak belőle a tigrist. ha vagy te mocsok sarkány anyának a rákja. Alt a lábam. Jó, hogyha még tovább nem még. Ja, meg azt akartam kezelni a Minecraft-tal. Megvan a cukorfarm. Megvan a cukorfarmes. Megvan a sapling. 6 csontlisztet pont nem találtam, de lehet, hogy még találok. Ha kedden rakok fel videót, akkor még megpróbálok kapni. Ja, meg lesz egy jaj, vagy lehet mondtam, hogy ti küldtétek, én végig játszom, nem tudom, egy kicsit almosás vagyok, de lesz, biztos, hogy lesz. Más is lesz, nem csak Minecraft. Más játékokat is fogunk játszani. Hol a fuckba vagy te mocsok hülye gyerek anyának a rákja? Itt vagy. Nyalgon dögölve. Ma dögöljön meg. Egy vágástam most. Tehát kinyírjuk az endcsarkányt. Jó. Egy tesónánk Szabinak is türelmet többet harcolni, már inkább kriába kinyírja. Hát én is azt tenném. Addig én ma addig jó, hogy kriába volnék. Mert én nem szeretek baszakodni mindenfelé, bocsánat. De hát az az Ender Dragon. Sajnos lehet 10 percben belé és félünk. Ja, a következő videó abban ma ezétöljük meg, hogy esélyakoztott a Withert. Meg foglalkozunk lovakkal, meg állatokkal, meg növényekkel, meg házakkal. Házakkal nem biztos. Minden redstone-okkal, ilyen dolgokkal még foglalkozunk. Hónap, máma és még máma este sokáig. Még fogunk játszani. Szerintem előre megöljük a másikot, és aztán kezdjünk foglalkozni az ilyen alapcuccokkal, főleg a lovakkal, kedvenc állataim. Igazából nem csak szeretem Minecraftba őket. Olyan vicces a pofájuk. Szintén megmutatom a redstone részbe a széfeket, mert tudom, hogy kell. És azt anyámnak. Azt igen egyszerű elkészíteni. Csak ajánlom, hogy megnézzétek a szép készítést. Nem olyan bonyolult szerkezet. Ja, még tudjátok, amit akartam mondani, azt, hogy
a szúriba kéne csináljunk egy mód spanner halálul, micsodát, na. Mindegy, tudjátok, mód spannert. Hát én úgy terveztem, hogy lesz egy magas épület, És ki van nyilván? és onnan a mobok lásnánk, nem ilyen gyönyörű. Onnan a mobok lásnánk, és szedjük ezt a cuccokot. Hát megvalósítjuk, csak sok ő kell. Szerintem videóküljár. És ott van a tojás. Végre állítottunk a Nether végigjátszásához. Nem annyi XP. Lopjuk el a tojást. Ki lehet-e küldeni? Ki? Nem. Éppenséggel, hogy csak móddal lehet. Azért én fogok egy pisztont. Igen. Hol van a piszton egyáltalán? Játrat az kreálva, igen. És mit csinálsz a pisztonnal? Pisztonnal kiütöm őt. Hova adjad? Mindegy, én annyiás lettem a módon arra, szerintem. Először még kiütöm, aztán meg. Ennyi lettünk. Búna mára. És még lesz Szabival legalább 3 rész körülbelül. Nem mondom, előre fogunk forgatni és rakom fel, már jövő hét nekem olyan lesz, hogy nagyon szar. Menjünk kirándulni, meg minden. Bocsánat a szép szavak itt. És És? meghalt. Itt néz ki az Ender tojás. Sárkány tojás. Gyönyörű. Látjátok? Milyen szép. Itt milyen van. Na, mi ennyi lettünk volna mára. Császtok! Sziasztok!